Történt már veled, hogy azt érezted, kevés vagy? Hiába olvastál el rengeteg önsegítő könyvet, hiába néztél meg minden videót a témában, és hiába ismételted naponta a tükör előtt, hogy szereted magad. És mégis ott maradt valami. Egy halk, visszatérő érzés, hogy valami nincs teljesen rendben. Kezdjük ott, ahol a legtöbben elakadnak, a fejedben zajló folyamatos kommentárnál. A belső hangnál, ami mindent meg akar magyarázni. Eckhart Tolle rámutat valamire, ami elsőre nagyon egyszerűnek tűnik, mégis könnyű elsiklani felette. Amikor azt mondod, szeretnem kell magam, van ebben valami furcsa. Mintha nem lenne teljesen rendben az, ami most van, és ebben a pillanatban már létrejön valami nagyon finom elmozdulás. Egy én, aki változtatni akar ezen, és valami, amire ez irányul. És ha ezt nem csak gondolatként nézed, hanem egy pillanatra megfigyeled, felmerül egy kérdés. Ki az, akit nem tudsz elfogadni? A tested? A múltad? A hibáid? A kudarcaid? Tolle szerint ezek mind formák, olyan dolgok, amik jönnek és mennek, mintha rétegek lennének rajtad, amik időről időre változnak. És ha az önmagadról alkotott érzést kizárólag ezekre építed, akkor az mindig ingadozni fog. Mert ezek nem állandóak. Az élet sem az. És te sem vagy az. Az igazi önelfogadás valahol ott kezdődik, amikor először észreveszed, nem csak a gondolataid vagy. Nem csak az érzelmeid. Van benned valami, ami mindezt látja, valami csendesebb. Képzeld el az elmédet egy hatalmas égboltként. A gondolatok, mint a nem vagyok elég jó, vagy a megint elrontottam, olyanok, mint a felhők. Megjelennek, áthaladnak, eltűnnek. Az ég viszont nem változik attól, ami áthalad rajta. Nem harcol a felhőkkel, nem próbálja megállítani őket, egyszerűen csak teret ad nekik. És talán itt történik valami nagyon fontos. Amikor már nem minden gondolatot veszel készpénznek, amikor nem azonosulsz automatikusan mindennel, ami benned megjelenik, valami meglazul. És ebben a lazulásban megjelenik egyfajta csend. Nem erőltetett, nem tanult, egyszerűen csak ott van. És amikor ez a csend megjelenik, valami megváltozik. Ebből a belső békéből ugyanis egy újfajta, valódi tartás születik. Itt kapcsolódik ehhez Kevin Trudeau gondolata is. Ő nem elméletként beszél ezekről, hanem történeteken keresztül. Egyszer például egy milliómosról mesélt, akitől egy mondat nagyon megmarad benne. A férfi azt mondta, a legtöbben azt hiszik, hogy a pénz majd tartást ad az embernek, pedig pont fordítva van. A belső tartás az, ami elkezdi megváltoztatni azt, ami kívül történik. Ez elsőre ellentmondásosnak hangzik, mert a legtöbben fordítva élik. Majd ha lesz pénzem, majd ha sikeres leszek, majd ha rendben leszek, akkor majd más lesz az önképem is. Ahogyan belül viszonyulsz magadhoz, az megjelenik abban is, ahogyan jelen vagy a világban. Van, aki kevesebbel is stabilnak tűnik. És van, aki mindent elért, mégis belül bizonytalan marad. És Trudeau szerint ez nem véletlen. Nem a külső eredmény teremti meg a belső tartást. Sokszor a belső tartás az, ami elkezdi átrendezni azt, amit kívül tapasztalsz. És van még valami, ami sok embert visszatart. A múlt. A neheztelés. A régi történetek, amiket újra és újra lejátszunk magunkban. Van egy régi tanítás a teremtésről és az áramlásról, ami így szól. Ha az oltár előtt állsz az ajándékoddal, vagyis épp adni vagy teremteni szeretnél valamit, és eszedbe jut valaki, akivel még mindig haragban vagy, előbb menj és rendezd el azt, és csak utána tér vissza. Mintha ez arra mutatna rá, hogy nem lehet teljesen jelen lenni, miközben belül valami más cipelsz. Mert amikor valaki haragot hordoz, az olyan, mintha behúzott kézifékkel próbálna haladni. Nyomja a gázt, menni akar, de közben valami visszatartja. Mert a megbocsátás valójában nem arról szól, hogy helyes volt-e, ami történt, hanem arról, hogy nem vagy hajlandó tovább magaddal cipelni ezt a terhet. És amikor ezt a súlyt leteszed, akkor valami benned is azonnal könnyebbé válik. Most pedig végezzünk el egy közös gyakorlatot. A belső test szkennelést.
Ez a módszer segít abban, hogy a figyelmedet a fejedben lévő zajról a testedben lévő tiszta életre irányítsd. Helyezkedj el kényelmesen, és csukd be a szemed. Kezdjük egy mély, tudatos lélegzetvétellel. Érezd, ahogy a kilégzéssel a tested elnehezül, és belelazul a székbe vagy az ágyba. Ezután már ne erőltess semmit. Hagyd, hogy a légzésed visszatérjen a saját, természetes ritmusába. Csak figyeld, ahogy a levegő magától áramlik ki és be. Most irányítsd a figyelmedet a lábaidra. Érezd a talpadat, a lábujjaidat, majd a bokádat. Ne mozdítsd meg őket, csak érezd őket belülről. Mit tapasztalsz? Talán bizsergést, vagy melegséget? Csak maradj jelen ezzel az érzettel. Most engedd, hogy ez a figyelem, mint egy lassú hullám, emelkedjen felfelé. Érezd a vádlikat, a térdeket, majd a combjaidat. Érezd az életerőt a lábaidban. Azt az energiát, ami akkor is ott van, ha nem gondolsz rá. Haladj tovább a törzsedre. Érezd a medencét területét, majd a gyomrodat. Figyeld meg a mellkasodat. Érezd a tüdőd lágy tágulását minden egyes lélegzetvétellel. Irányítsd a figyelmedet a gerincedre. És érezd azt a belső tartást, amit a testednek ad. Most a figyelem áramoljon tovább a karjaidba. Érezd a vállaidat, ahogy ellazulnak. Majd haladj lefelé a felkarodon, a könyöködön, és az alkarodon át, egészen a csuklódig. Érezd most a tenyeredet és az ujjaidat. Itt a legkönnyebb érezni az élet lüktetését. Maradj itt egy pillanatra.
Ne elemezd az érzést. Csak légy jelen ezzel a finom, belső vibrálással. Végül vidd a figyelmedet a nyakadra és az arcodra. Engedd el a feszültséget az állkapcsodból, a szád környékéről és a szemeid mögül. Érezd a fejtetődet. Most pedig tágítsd ki a figyelmedet. Érezd a teljes testedet egyszerre. Képzeld el, vagy inkább érezd, hogy a fizikai formád mögött egyetlen csillogó energiamező vagy. Ebben a pillanatban kristálytisztán látszik az az igazság, hogy nem a gondolataid vagy, és nem is az érzelmeid. Az a tiszta tudatosság vagy, amiben mindez megjelenik. Nincs rajtad semmi, amit meg kellene javítani. Egyszerűen csak létezel. És ez a létezés önmagában teljes, érinthetetlen és végtelenül szerethető. Maradj ebben a csendben még egy pillanatig. Most, amikor készen állsz, lassan nyisd ki a szemed. Vidd magaddal ezt a belső békét a következő percekbe is. És nézzük meg, hogyan fordíthatod át ezt a csendet aktív, teremtő erővé. Kevin Trudeau azt tanítja, a magabiztosság a gerincedben kezdődik. Próbáld ki most. Húzd ki magad, engedd le a vállaidat, és emeld meg az álladat csak egyetlen centivel. Ez a tartás egy határozott biokémiai üzenetet küld az agyadnak. Biztonságban vagyok. Ura vagyok a helyzetnek. De hogy ezt a belső értéket meg is pecsételd, tegyél meg egy titkos adakozást. A következő 24 órában tegyél valami apró jót valakiért. Lehet ez egy kedves üzenet, egy kis segítség. A lényeg most nem az, hogy mások mit látnak ebből, hanem az, hogy te belül hogyan éled meg. Próbáld ki, milyen érzés úgy adni, hogy nem várod, hogy visszajelezzenek, vagy elismerjenek érte. Ilyenkor valami finoman átkattan benned. Nem kifelé keresed az értéked megerősítését, hanem belül kezded el érezni, hogy nem kell kiérdemelned azt. Este pedig, mielőtt elaludnál, a közösségi média görgetése helyett ülj le az ágyad szélére, és végezz el egy energetikai leltárt. Ha volt olyan pillanat a nap folyamán, amikor elítélted magadat, vagy haragot éreztél, ne folytsd el. Lásd ezeket úgy, mint átvonuló felhőket az égen. Mondd ki magadban.
látom ezt a neheztelést. Megbocsátok magamnak, és elengedem ezt a terhet. Ne feküdj le haraggal a szívedben. Minden este tisztítsd meg a belső teredet, hogy reggel egy teljesen üres vászonnal ébredhess. Az önszeretet nem egy célállomás, ahová egyszer csak megérkezel. Ez egy folyamatos tánc az elmezaja és a szív csendje között. Lesznek napok, amikor minden könnyebbnek tűnik. És lesznek olyanok is, amikor újra elhiszed a belső kritikusnak, hogy nem vagy elég jó. Ne feledd! Az univerzum nem azt adja meg neked, amit akarsz, hanem azt, amivel rezgésben vagy. Kezd el ma tisztelni a határtalan lényt, aki vagy. Hálás vagyok, hogy ma velem tartottál. Bátran oszd meg kommentben, te hogyan éled meg ezt a folyamatot, vagy milyen felismeréseid voltak a videó nézése közben. Ha ez a videó segített neked, kérlek, nyomj egy lájkot. Tekintsd ezt a mai nap első apró adakozásának, amivel segítesz az algoritmusnak eljuttatni ezeket a gondolatokat azokhoz, akiknek most a legnagyobb szükségük van rá. Szeretlek benneteket!